Október 28-án a Hadarc Színház társulata látogatott el Püspökladányba, a Dorogi Márton Művelődési Központba, s a Jöhetsz drágám című kétfelvonásos vígjátékot adták elő. A színház célja a minőségi kultúra népszerűsítése, valamint számos módon vállal szerepet a társadalom különböző rétegeinek, korosztályainak érzékenyítésében. Hangsúlyozta Háda János, a színház alapítója, művészeti vezetője. Színházunknak, a Hadarc Színháznak többféle missziója is van, úgy is szoktuk mondani, egy társadalmi szerepvállalása. Azon túl, hogy van nagyon sok szórakoztató előadásunk, zenés előadásunk, hogy szórakoztassuk a közönséget, mert ez is egy misszió, hogy a mostani élethelyzetekben, amikor sokat kell dolgozni, és pénzt kell keresni, és el kell tartani a gyerekeinket, legyen az embereknek egy 3 órájuk, amikor kicsit kikapcsolódnak. De azon kívül a színházunknak van egy drogprevenciós előadása, ami a fiatalokkal próbál szót érteni, hogy ne nyúljanak a drogokhoz. Van egy bűnmegelőzési mesénk is, ami a kisiskolásoknak szól, és hát ott van nekünk például a Süsű a sárkány kalandjai, ami általában akadálymentesítéssel, infokommunikációs akadálymentesítéssel szoktuk játszani, mert hát gondoljunk bele, hogy Süsű a sárkány, egy egyfejű sárkány, tehát egy hátrányos helyzetű sárkány, aki keresi az életben a helyét, és hát szerencsére ő meg is találja, de mi ezt sugalljuk, hogy az elfogadás, az érzékenyítés az nagyon fontos az életünkben. És ha még ezeken kívül nézzük a színház repertoárját, akkor leginkább milyen jellegű darabokat kedvelnek? Hát leginkább most a vígjátékokat kedveljük természetesen, de egyre jobban próbálunk elcsúszni a felé, hogy hol tudunk segíteni a színházban. Bombó musicalünk, van olyan zenés darabunk, ahol nincs is próza, csak a 20. század slágereink keresztül bemutatjuk a 20. század történelmét. Lesz vámpír musicalünk, és hát minél szélesebb körben szeretnénk mindenkit, azért szoktuk mondani, hogy ez a családszínháza, a legkisebbektől a legidősebbekig megpróbálunk mindenkit színházra szoktatni. Megpróbálunk olyan minőségi kulturális rendezvényekkel részt venni, és olyan minőségi előadásokat hozni, hogy mindenki megszeresse a színházat, és vagy magára ismerjen, vagy tanuljon belőle valamit. A mai estére mivel készültek a püspökladányiaknak? A mai este azért nagyon érdekes, mert manapság nagyon kevés a mai kortárs vígjáték, és azt a kortársat most ne úgy értse, ahogy szokták érteni a kortárs darabokat, hanem az, hogy manapság kevés olyan szerző van, aki nekiállna igazi, klasszikus vígjátékot írni, és Moravec Levente egy olyan igazi, klasszikus családi vígjátékot írt, ami mellett nem tudtunk elmenni, mert tulajdonképpen minden mondat a poén, és hát nagyon sokat lehet belőle tanulni a házasságról, a kapcsolatokról, viszont végig nevetik a nézők az egész előadást, olyan félreértések, olyan szövődmények, ami csak egy igazi, klasszikus vígjátékban szoktak elő. Jönni. Úgyhogy aki ma este eljön itt Püspökladányban, a színházban, egyáltalán nem fog csalódni, és egy igazi, klasszikus estén fog részt venni. Halló? Horváth Lajos beszél. Kezét csókolom Vikike. A feleségem mindjárt elutazik Sárvárra, hogy a derekát kezeltesse. Én pedig azt mondtam, hogy Mátraházára utazom, a tüdőszanatóriumba. Maga pedig azt mondta, hogy akkor jön föl hozzám, hogyha üres a lakás. Megígérte, emlékszik? Az ígéret szép szó. Igen, maguk azt ígérték, hogy kijönnek és megjavítják az ablak kilincsét. És nem jöttek. Igen, 50 fok árnyékban, még a kezünkben marad a kilincs. Véget fel. Micsoda emberek vannak. Jaj, drága Lajos, ne izgass fel magad. Tudod, hogy át a tüdőnek. Igen, igen, a tüdőn már majdnem megfeledkeztem róla. A gyógyszeredet bevetted már? Vagy arról is megfeledkeztél? Mókuskád, mi lesz velem nélküle? Jaj, édesem. Szeretnéd, hogy veled menjek Mátraházára? Nem! Nem, nem lehetek ilyen önző. Akkor mi lenne a te derékfájásoddal? Hát igen, igen, a derékfájásom. Időnként én is megfeledkezem róla. Mókuskád, megtennéd, hogy behúzod a gyógyszeremet, kit hagytam az éjjeli szekrényben. Persze, mókuskám, hozom már, hozom mókuskám. Halló, Vikike, bocsánat, csak bejött a feleségem. Csak annyit akartam mondani, hogy a kulcsot a lábtörlő alá teszem. Hogyha akkor jön, amikor még nem vagyok itthon, akkor is nyugodtan jöjjön be. Igen, tartsa a vonalat, jön a feleségem. Na, tessék, itt a rendszer. Köszönöm. Nem veszed be? De beveszem. Hát akkor mire vesz? Arra, hogy bevegyem. És mi van vissza? Hát
Víz, nincs víz. Jó, hát akkor majd nem gondolod, hogy én fogok rohangálni a fájó derekammal a konyhában, neked vízért menjél ki és öntsél magadnak vizet. Igen. Hallottál, amit a férjem mondott? Ezt tartsa magát. Végeztünk. Béla! Ide figyelj! A kulcsot beteszem a lábtörlő alá. Az előadás előtt találkoztunk Mérai Kata színművésznővel, aki a mostani darabban alakított karakteréről, s általában a női szerepekről beszélt. Jolán nevű hölgy leszek, aki hát egy kicsit furcsán viselkedik, és életében először megpróbálja megcsalni a férjét, ami nem annyira jön neki össze, de hát azért ennél sokkal összetettebb ezért ez a vígjáték. Azt gondolom, hogy a színész az mindig billeg gyakorlatilag. Amikor drámai szerepeket játszik, akkor könnyed vidám szerepeket szeretne, amikor meg vidám szerepeket játszik, akkor meg valami jófaj, súlyos, belehalós drámait. Úgyhogy tulajdonképpen én mind a kettőt nagyon kedvelem, nagyon szeretem ezt a karaktert is, vagy amit még játszunk az Oscarban is, nagyon szeretem a női főszerepet, amit alakítok, ugyanígy a Háda Jani mellett, így a Hadarcínház keretein belül. De nagyon szeretem például alternatív színházban is játszom, és ott hát azért fajsúlyosabb, mélyebb, drámai mondani valójú szerepeim vannak, úgyhogy azokat is nagyon kedvelem. Élete során mennyire változtatták meg a szerepek kicsit a világlátását, így a gondolkodásmódját, mert szerintem elkerülhetetlen az, hiszen annyifajta nőtípust alakított. Hát nem gondolom, hogy a szerepeim változtatnának engem, inkább azt gondolom, hogy a világ változik körülöttem, meg én magam, tehát hogy mondjuk 20 évesen egészen másképp közelítettem meg egy szerepet, mint így 52 évesen. Szóval inkább a tapasztalataim azok, amik változtatják az én saját személyiségemet. Az, hogy milyen egy női szerep, az meg nem az a dolgom, hogy Mérai Katát mutassam meg állandóan minden egyes szerepemben, hanem az, hogy Mérai Kata hogy tud idomulni egy-egy szerephez. Ezek elutaznak mindenféle szanatóriumokba egy hétre. És addig... Miért a lakás? Úgy legyek! Figyelj, szívem! Csak akkor szólalj meg, ha hármat kopogok, rendben? És ha más kopog hármat? Ez igaz. Akkor ha hármat kopogok, és azt mondom, hogy vadd gerlice, jó? Hát ez miért vadd gerlice? Most ez jutott eszembe, na! Mi jutott eszébe, Rezső? Semmi. A férjem? Kiment egy cicát megetetni. Helyes! Rezső! Nekünk nincs egy cicám. Ez ilyen dugi macska, ilyen kóbolizé. Lajos bácsi! Tessék már ilyen! Lajos bácsi! Mit akkor? Mókuskám! Te már itt! Hajjál, eljött a búcsú pillanata. Édesem! Mi az Lajos, te nem lesz meg? De! Ja, Istenem, Lajos! Mint a régi szép időkben. Megjön. Van benne valami. Rezső, azért tudod mi a különbség a vízvezeték és az árva gyerek között? De majd hát, hogy az árva gyereknek nincs csapja, de a vízvezetéknek van csapja. Lajos, ezt hogy jutott most eszedbe? Mit? Az árva gyerek. Hát és akkor olyan trépai nyelutazás előtt. Istenem, Lajos. Jaj, drága Lajos. Milyen sokáig nem fognak látni, hát egyszerűen elbőgöm magam. Lajos! Igen, mókuskám? Beázott a táskám! Gondolod? Lajos! De hát mi történt ezzel? Úristen! Hát milyen táskával fogok most Sárvárra utazni? Tűzbiztosság! Hát csak, hogy Lajos bácsi tüzelt fel, hogy öntsek vizet a táskájába. Ja miért? Hát azért, mert... Akar egy Jolánkának egy új táskát? Ez igaz? Mi, mókuskám? Akarsz nekem venni egy új táskát? Persze, mókuskám, persze! Rezső, én téged agyonütre. Már ki is néztem neked egyet. Olyan régóta vágyom egy kis táskára. Miért nem szóltál, mókuskám? Mennyit adjon? 5000-et, persze csak, ha nem sok hallod. Dehogy sok hallom, hát hogy sok hallom, hogy róla van szó nekem semmi sem sok. 5000 forint. Euró. Mi? 5000 euró. Egy táska? Igen, ennyibe kerül egy ilyen icipici, ciki-cuki kis Gucci táska.
Az előadást nagyon élvezte a közönség, igazi kikapcsolódást nyújtott számukra így hétfő estére. A Hadarc Színház művészei fantasztikus alakítást nyújtottak.